A piros-feketében játszó Szent Lőrinc MB2-es labdarúgó csapata a fehérmezes PMFC gárdáját fogadta a Merkantil Bank Liga második fordulójában. A két baranyai együttes összecsapása a Szent Lőrinci pálya felújítása miatt a kaposvári Rákóczi stadionban volt. Rögtön a találkozó második percében a pécsiek csapatkapitánya Futó Zsombor bedobása után ismét hozzákerült a labda, majd a 16-os bal sarkától középre tekerte azt, ami a bal kapufa mellett hagyta el a játékteret. Kicsivel később Harsányi István jobboldali szöglete után Tamás Lászlóhoz pattant a labda, aki 9 méterről félfordulatból a kapu fölé lőtte azt. A 16. percben Bányai Péter kapott kiváló labdát Grumics Miroszlávtól, és védője szorításában a 16-os vonaláról lőtt, Helesfaj Donát azonban nagy vetődéssel szögletre mentett. Egy perc múlva, egy bedobást követően ezúttal Grumics tüzelt a 16-os jobb sarkáról, és nem sokkal tévesztette el a hosszú alsót. Majd Geiger Norbert ment el a jobb szélen, középre passzolt, Márquez Airoza futtából 8 méterről a kapu fölé lőtt. A 27. percben Harsányi István baloldali szögletét követően Havas Attila 6 méterről a léc fölé fejelt. 10 perccel később Harsányi mellel továbbította a labdát Grumicsnak, aki visszapasszolt Harsányinak, ő középre lőtt, amiről Bányai centikkel maradt csak le. Az első félidő hajrájában Keresztes Bence 22 méterről ballal messze a kapu fölé lőtte a labdát. A második játék részben folytatta támadó szellemű játékát a Szent Lőrinc együttese. Az 51. percben Harsányi kapott jó indítást, áttette a labdát a bal lábára, majd 16 méterről a jobb alsó sarkát vette célba, Helesfaj azonban könnyedén védett. Kicsivel később Futó Zsombor baloldali beadása után Hajagos Tamás nem fért a labdához, amibe Adamcsek Máté szándékosan beleütött, így hiába került végül a Szent Lőrinci kapuba a labda, szabadrugás következett kifelé. A 65. percben aztán megszületett a várva várt gól. Harsányi centerezett volna, de ezt több pécsi védő akadályozta, így lett jó Bányai Péternek, aki 6 méterről nem hibázta el az ittszert, és a kapu közepébe helyezte a labdát. A 71. percben érkezett a pécsi válasz. Adamcsek Máté fordult kapura, majd 18 méterről hatalmas gólt lőtt a bal felső sarokba, és ezzel 1-1-re mentette a találkozót. A hajrában mindkét csapatnak voltak szép akciói. A 77. percben Adamcsek Máté jobboldali szöglete Geigernek volt jó, aki beadta a labdát a röviden érkező Rácz Lászlónak, ő viszont 5 méterről a jobb kapufa mellé lőtt. Majd egy perccel később Szvedjuk Alex ívelte a kapu felé a labdát, amit Kónya Dávid ütemtelenül megcsúsztatott, ám Hajagos nagy vetődéssel hárított. A rendes játékidő vége előtt pedig Tamás László adott középre laposan az alapvonal közeléből. Bányai a rövid saroknál megtolta a labdát, ami nem sokkal a gólvonal előtt gurult végig. Veszélyes szituáció volt, de maradt az 1-1, így a baranyai rangadó pont osztozkodással zárult. Úgy gondolom, egy emocionális mérkőzés volt, sok párharccal, küzdelemmel. Igazából nem a játék domborodott ki, hanem a küzdés és a harc. Fájó egy kicsit, hogy görcsösek voltunk ismét. Nem mertük játszani a játékunkat, sok hibával játszottunk, sok olyan ki nem kényszerített hibát vétettünk, amivel ugye a Szent Lőrinc élt is. Az eladott labdáinkból kerekedtek nekik helyzeteik, és még azt mondom, hogy az első fülidőben úgy jöttünk be, hogy megúsztuk azt, amit a Szombathely ellen nem. Ettől függetlenül dolgoztak megint, de ez a görcs, ami rajtunk van, ez nem szabad, hogy sokáig rajtunk maradjon, mert akkor problémáink lesznek. És a stábunknak most jelen pillanatban az a feladata, hogy ezt a görcsöt levegye a srácok válláról, és elkezdjék ezt a futballt játszani, mert úgy gondolom, hogy ez egy játék, nyilván megfelelő fegyelem, megfelelő rendszerbe, de kell hozzá az ő egyéniségük, és azzal a tartalommal, amivel ők meg tudják tölteni, arra lesz szükség a jövővel kapcsolatosan, és biztos vagyok benne, hogy kilábalunk ebből a hullámvölgyből, és megyünk előre, mert kőkeményen dolgoznak a hétköznapok folyamán is, és bízom benne, hogy ez átfordul, és eredményesebbek leszünk. Hát így kicsivel korábban jött ez a rangadó, amennyire terveztünk, tehát tavaly 4. fordulóban volt a rangadó, most a másodikba, olyan rangadó, ami a szerintem legjobb megyei kettő legjobb csapat játszik, és sajnos másik megyébe lejátszottunk őt. Tehát egy jó harcos mérkőzésen vagyunk túl. Ilyen ízletem van. Most a srácoknak úgy tőzőben mondtam, hogy büszke vagyok rájuk, mivel
mivel ami megterveztünk, ez 99%-ba teljesítették, és egy tudatos szervezet, akaratos csapat teljesítmény nyújtottak, és én szerintem a teljes mértékben lefociztunk a Pécset. Ha jól emlékszem, szerintem nem is volt a gólon kívül egy helyzet. Tudatosan mentünk az eredmény után. Jókor jött megint a gól, tehát szervezettek voltunk, első fél időben már három kidolgozott helyzet sajnos kiadtunk. Második fél időben figyelmeztettem a srácokat, hogy érkezik egy olyan támadó, aki a Pécsen szerintem a legjobb támadó, aki eddig furcsáltam, hogy nem játszott. Érkezett és meg is mutatta, hogy milyen szintű támadó, és sajnos nem tud túlevédekezni egy szituációba, és be is rúgta nullából a gól. Nagyon kár értem, mivel én szerintem megérdemeltünk volna 100%-osan a győzelem a mutató teljesítmény alapján. Tehát én gratuláltam a csapatomnak, mivel egy igazi szervezett csapatmunka volt. Ez a helyes út, sajnos ez a kis nyuanszok, kis apró dekoncentrációk, amikor még lehet egy kicsivel többet, jobban leblokkolni egy ellenfél lövését, és olyankor tudnék szerezni 3 pontot. Sajnos már nem sikerült, megyünk tovább, szerintem helyes úton járunk is, és én biztos vagyok benne, hogy előbb-utóbb a első győzelmet fogunk szerezni. A Szent Lőrinc csapata a VKV EtoFC Győr vendégeként lép pályára augusztus 15-én, vasárnap 19 órától a Mercantil Bank Liga 3. fordulójában.